sáfrányok tudományos nevükön krókuszok, a földközi tenger medencéjétől Iránig elterjedt, a nősziromfélék családjába tartozó növények. Mind a 90 fajukra jellemző, hogy hagymagumós, évelő lágyszárúak, levelei kessenyszálasak, gyakran hosszanti fehér érrel. Fajra jellemző színű viráguk koratavasszal vagy ősszel nyílik. Hazánkban 4 sáfrányfaj él, mindannyian ritka, védett növények. Tavasszal nyílnak, és semmilyen gazdasági jelentőségük nincs. Legismertebb fajuk a jóféle sáfrány, amit több mint 3000 éve termesztenek. Az ősszel virágzó növény megszárított narancsvörös bibéje a sáfrány nevű árucikk. 1 kg anyag előállításához mérettől függően 80-150 ezer növényből kell összegyűjteni és megszárítani a bibéket. Érthető, hogy emiatt igen drága, és hamisításával az ókor óta foglalkoznak. Az édes, kesernyés illatú és ízű sáfrány egyetlen gramja 100 liter vizet szép sárgára színez, így mint illatszer, fűszer és színezőanyag egyaránt hasznosítható. Gyógyhatását tekintve enyhe görcsoldóként, nyugtatóként, étvágyjavítóként és a retina és szív-érrendszer épségét fenntartó és a rák megelőzésében nagy szerepet játszó anyagként ismerik világszerte. Fogyasztásával azonban vigyázni kell, mert egyes irodalmi adatok szerint nagy mennyiségben mérgező.